Szóval szerintem ez egy tök szép dolog, hogy az emberek életének a részei lettünk. Tíz éves a zenekar. Hogyan emlékeztek? Mik voltak a legjelentősebb mérföldkövek? Rengeteg volt. Az idei évre értünk el odáig, ahol szerettünk volna. A Sziget nagy színpados fellépésünk szerintem azt tette fel az íre a pontot. Az én fejemben ilyenkor mindig az öt lemezünk jut eszembe, és ezek a lemezek mind-mind egy-egy korszakot így össze tudnak foglalni az visszaemlékezésekben, és készítettünk is egy fotókönyvet idén, amivel a csapatunkat is, meg a közönségünket is szerettük volna meglepni, és ahogy készült ez a könyv, és válogattuk a képeket, egy csomó mindent így újra értünk, és tényleg ebből nagyon nehéz egy-egy pillanatot kiemelni. Mit gondoltok, hogy hogyan változott a 10 év alatt így a közönségetek? Megvannak ugyanazok a törzs emberek, vagy új arcokat is láttok? Pár év. Benként cserélődik azért kicsit a közönségünk is. Közben azt is jól látni, hogy akik meg mondjuk először még pocakkal jöttek a koncertre, azóta már lassan már iskoláskorú gyerekekkel jönnek vissza. Szerintem az szuper dolog, hogy a közönségünk egymást is keresi, és pont van egy zenekari csoport, Facebook csoport, ahol néztem, hogy sokan nem eladták a jegyüket, hanem felajánlottak például olyanoknak, akik nem engedhetik meg mondjuk, hogy eljössenek ide a parkba, és ez nekem mindig nagyon jól esik, amikor így azt látom, hogy ez egy közösség is, és figyelnek egymásra. Tíz év azért nagyon sok idő, nagyon sok helyen jártatok, sok mindent csináltatok. Mi volt a legnettesebb szitu, amibe kerültetek? Például az, amikor nem volt egy alatt összebunyozott valaki, és így engem idéztek be, és azóta sem mentem be a kapitányságra. Az volt a történet, hogy játszottuk a nem volt helyet, és láttuk, hogy valakik összeverekedtek a közönségben, és ezt a Viki a színpadról jelezte a biztonsági szolgálatnak, akik utána szétszették az embereket, viszont utána a rendőrök le akarták állítani a koncertünket, hogy elvigyék a Vikit tanúskodni. És alig tudták megmagyarázni a stáb a rendőröknek, hogy oké, de hát koncert van, utána nagyon szívesen segítünk, de hát most még dolgunk van. Na és mik azok a zenei stílusok, motivumok, vagy új stílus, amit úgy gondoljátok, hogy még nem mertetek behozni a Margaretbe, de úgy kipróbálnátok? A metal nem volt még, a klasszikus zene nem volt még, talán a jazz sem annyira. De igazából szerintem, ami érdekelt minket, vagy amit így szerettünk volna kipróbálni, akkor azt így valahogy bele tudtuk mindig emelni a zenénkbe, szóval sose volt olyan gondolat, hogy miért nem csinálhatunk szerintem. Hogy miért pont a Glitter Flitter lett most a dress code? Én nagyon adom, de miért? Tök jó érzés az, hogyha a közönség tagja is látják, hogy így összeöltöztek, hogy egy buliba jöttünk, hogy együtt rezgünk, és hogy ez még szerintem hogy hozzátesz a hangulathoz, úgyhogy szerintem nagyon jól fog kinézni mindenki, mert a fényektől meg fognak csillenni az emberek is ma este. Múltam, lebontottam, üvőmet építem valakit, aki nem lett.